Köszöntöm nézőinket, Önök Székely magazinunkat látják, tartsanak velünk! Hagyományápolás, fiatalok is csatlakoznak a Garai Székelykör Egyesülethez. Bukovinai székelyek, kismányokon gyűlt össze a közösség. Hagyományos és különleges pálinkák, fontos értékeink megőrzése. Fergeteges siker, a kakasdi táncosok meghódították a közönség szívét a Bonyhádi Bukovina Fesztiválon. 2005-ben alakult meg a Garai Székelykör Egyesület, amely a székely hagyományok ápolását tűzte ki elsődleges céljául. Az alapító felnőttekhez idővel fiatalok is csatlakoztak, mára pedig több mint 50-re nőtt a tagok száma. Tizennyolc évvel ezelőtt alakult meg a Garai Székelykör Egyesület, amely a településen élő székely hagyományok megélését és ápolását tűzte ki célul. Eleinte az asszonykórus támogatására hozták létre, később pedig gyerekek is csatlakoztak a társasághoz, az idők folyamán pedig egyre bővült a létszám. Péntek a mi próbanapunk, és ez évek során egyre inkább bővült mind létszámba, és később csoportokban is. Van nekünk egy óvodás alsó tagozatos csoportunk, de őket is szeptembertől már többször is bontanunk kell, hiszen 30 gyerek jár ide, vannak akik évek óta járnak, vannak óvodások, kezdők, tehát két csoportban foglalkozunk velük, illetve van egy felső tagozatos, illetve középiskolás csoport, ők is úgy együtt 18-20 fővel, és ők dolgoznak még ezzel egy időben. És van még egy felnőtt ifjúsági csapatunk, aki 7 órától 9 óráig próbál. Jelen pillanatban olyan 70 fős létszámot tudunk beöltöztetni népviseletbe. Ez az óvodástól az asszonyokig terjed, tehát az asszonykórus is egy meghatározó a mi életünkben. Ők készítik a hagyományos székely ételeket, ilyen például a galuska vagy a töltött káposzta, aki ismeri, nem olyan régen az ízőrzők stábja forgatott, úgyhogy azt tartott minket lázban, úgyhogy többféle korosztálynak kínálunk lehetőséget, és igyekszünk mindenkinek a kedvére tenni. Tolatok egy kicsit, és utána menjünk előre. Három éve járok táncra, és azért jött az ötletem, mert hogy már ovi óta táncolok, és akkor oviba befejeztem, és most megint el szerettem volna kezdeni. Hát én is három éve táncolok, és nekem nagyon megtetszett a tánc, hogy mindenki táncol, meg ilyenek, és én azért. Én azért, mert a nővérem is ide járt. Én pedig meg azért, mert a legjobb barátnőm ide járt. És mit szerettek benne? Én az, hogy tudok táncolni a sok lányjal, meg hogy fiúkkal is tudok. Én meg nagyon szeretek táncolni. 4 éve táncolok már. Otthon nem annyira szoktam gyakorolni, mert itt megjegyzem, hogy miket táncoltunk, és én azért szerettek itt lenni, mert nekem is a matek tanárom a Zsolti bácsi, és akkor én meg az egész családom, vagy hát a nővérem meg az apukám is táncolt, meg még mindig táncol, és akkor én ezért. Nem biztos, hogy a nemzetiség miatt jön ide, azért jön ide, ott jó érzi magát, fiatalok, hasonló korú gyerekek, felnőttek körül vannak, azzal vannak együtt, és utána én azt hiszem, hogy ez a nemzetiségi tudat, magyarság tudat, illetve nemzetiség tudat, ez később kialakul, mindenki megéli, valaki többet hoz otthonról, valaki kevesebbet, és itt azért szépen kialakul az énekek, a zenék és a szokások által, úgyhogy ez egy hosszú folyamat, de így a ifjúsági felnőtt korra ez szépen szokott alakulni náluk. Thank you.
pedig hát jó táncok vannak, szépek, és tetszik. Én meg azért, mert a tánctanár az a matek tanárunk nekünk, meg jó barátaink vannak itt, és nekem nagyon tetszik ez a tánc. A táncokban van mezőföldi, meg ilyen, meg sokféle tánc is van, és én azért, hát ilyen közepes, én úgy táncolok, hogy hát én úgy megtanulom, hogy nekem mindig sikerülni szokott. Neked mi a tapasztalatod a fellépésekről? Milyen érzés ott állni a színpadon? Én lámpalázas is vagyok, de attól nagyon jó érzés, amikor vége van, és sok tapsot kapunk. Az nagyon jó érzés. Sokszor gondolom, hogy ez így a második családom igazából. Sok időt töltök velük, nagyon szeretem csinálni. Táborban jöttem először, és akkor utána kértem anyát, hogy jöjjünk. Van-e kedvenc dalod, illetve táncod, amit nagyon-nagyon szeretsz, és mi ennek a történet? Miért? Igazából ugye én most így 9-ig is szoktam maradni, és a Magyar Bődi a kedvencem, és a Győrfalvi, és a Magyar Bődiből van egy dal, amit nagyon szeretek, az Elj az igaz szerelem. Igazából itt tudok nagyon kikapcsolódni, mert úgy érzem, hogy itt nagyon jó közegben vagyok, úgyhogy ez így nagyon bíztat, vagy motivál. Mi a legkedvesebb emléked? Ugye mondtad, hogy 5-6 éve táncolsz. Mi a legkedvesebb emléked? Hú, hát igazából rengeteg van, de sokszor van ez, amikor így össze, hát nem is tudom, így csapatba vagyunk, és ez nagyon, nagyon jó, hogy így ilyenek vannak benne. Én is táborban kezdtem, a két húgommal együtt 2016-os nyári táborban voltunk először, és utána a szeptembertől csatlakoztunk a tánccsoporthoz. Én úgy hallottam, sok programotok van, nyilván vannak a próbák, de hogy vannak fellépések és más összejövetelek is, úgymond te mit szeretsz a legjobban, melyiket? Hát talán így a külföldi ilyen több hete, vagy hát hetes utak így a legizgalmasabbak, hiszen ott nem csak fellépünk, táncolunk, hanem valamilyen szinten megismerkedünk egy más országgal, az ottani látnivalókkal, kultúrával. Ezek közül kiemelnél egyet-kettőt, kérlek, hogy merre voltatok, mit láttatok, miért volt az különleges mondjuk számodra? Hát én csak két úton voltam, de mind a kettő az jó emlékeim főződnek. Először Pancsován voltunk, a Zaldunai Székely barátainknál. Ez volt így az első nekem, emiatt nyilván nagyon jó élmény volt, egy ilyen hosszú hétvégén voltunk, és most voltunk nyáron Bukovinával a tánccsoporttal, és ott is Erdélyek keresztül mentük, sok helyen jártunk, sok emberrel összebarátkoztuk, emiatt ez egy nagyon jó élmény volt. Van székelykötődésed egyébként? Igen, nagyanyám bukovinai székely származású. Szerinted egyébként fontos, ugye ti fiatalok vagytok nektek, hát mondhatjuk azt, hogy az idősek azt mondják, hogy fontos feladatotok az, hogy ápoljátok a hagyományokat. Nektek erről mi a véleményetek? Hát szerintem is ez nagyon fontos, hiszen ez a mi kultúránk, és emiatt fönt kell tartani, ápolni kell. Mennyire sikerül ez napjainkban szerinted? Hát sajnos sok fiatalnak nehezen, de igazából bármi lehet a kultúra ápolása, zenélés, vagy akár valamilyen sütés, főzés, táncolás, tehát így több formában lehet ápolni. Azt kérdezném, mitől székely a székely, mit mondaná? Hát a leleményességet talán, és így a öntudatot még. Stábunk a pénteki látogatás alkalmával a székely népviselet történetébe is betekintést nyerhetett, amelyet Sántáné Antal Eszter osztott meg velünk a művelődési házban. Van a hagyományos ünnepi viselet, ami általában egy favirágú rokoja volt. Ugye Bukovinában úgy hívták, hogy rokoja. Ez egy szedett tevesszőranyagból készült szoknya volt, ezt kétféle módon tárolták, vagy úgy, hogy lógatva, bár így akkor a plisztírozása az ki
ment belőle, vagy pedig így összeszedve, és akkor valami vagy szorosan összekötötték, vagy egy harisnya nadrágba belehúzták, és akkor azt tartotta az úgynevezett klisztírt. Ez hamar elveszti a tartását, hogyha nincsen szépen levarva, levasalva. Nagyon kevés viseletkészítő készíti ezt jelen pillanatban hazánkban. Akkor van az úgynevezett hétköznapi viselet. Ez nem volt plisztírozva, ez nem volt ugye ilyen szépen levassalva. Ez csak egy ilyen összeszedett, fönt egy kicsit megráncolt szoknya volt. Ebbe dolgoztak, ebbe jártak a faluba akkor, amikor éppen nem ünnepnap volt. Ehhez tartozott egy úgynevezett lájbi mellény. Ez általában selyemből készült, feketével volt meg díszítve az oldala, és arany díszítés volt rajta. Ez is igazából az ünnepi viselethez tartozott. Ehhez tartozik még egy blúz. Ez egy szedett ing, ezt kézzel hímezték. Kézzel varták, kézzel hímezték rá a mintákat. Többféle minta van, a mintáknak többféle jelentése is van. Jelenleg oktatják Kakasdon és Bonyhádon a szedett ing készítését, viszont nagyon-nagyon kevés néni az, aki még foglalkozik vele, és tud rajta segíteni, hogy legyenek. Tehát ha valamelyik így kicsit tönkre megy, akkor már nem is biztos, hogy meg tudják úgy javítani, hogy jó legyen. Akkor van a férfi viselet, ez egy harisnya, úgy hívják, hogy harisnya. Ez általában ilyen zsinóros csizmába beledugják, ugye, tehát ugye félig eltakarja a csizma, meg kell az alját kötni, hogy ne csúszom föl. És akkor van egy vékony öv, ami összetartja igazából, ezt más nem tartja össze, csak az öv, vagy hát régen kötötték, mondjuk, tehát nem volt ugye az öv. És akkor a férfiaknak is van egy mellényük, ő is egy zsinóros mellény. Őt mostanában elég sok helyen csinálnak, tehát lehet kapni. Tehát van olyan viseletkészítő, aki megtanulta bezsinórozni, és akkor a különböző falvaknak a formái mutatták, hogy melyik faluhoz tartozott. A Garai Székelykör Egyesület táncosai novemberben két nagy eseményre is készülnek. Először a Bukovinai Székelyek Országos Szövetségével együttműködve egy énekversenyt szerveznek a településen, amelyre az egész Kárpát-medencéből érkeznek majd. November végén pedig a hagyományos rendezvényükre, az András napi Gusajasba várják az érdeklődőket, ahol a fellépések mellett a székely gasztronómiát, illetve a táncházban az alaplépéseket is megismerhetik a résztvevők. Bukovinai székelyek búcsúját tartották a Magyarok Nagyasszonya templomban Kismányokon. Az eseményt már 2014 óta rendezik a Tolna vármegyei településen. A program zarándoklattal indult Bonyhádról, majd szentmisével folytatódott. Ezt követően egy emlékkiállítást tekintettek meg az érdeklődők, amellyel a bukovinai atyák előtt tisztelektek. Kismányokon gyűlt össze a bukovinai székely közösség. A Magyarok Nagyasszonya templom zsúfolásig megtelt idősekkel és fiatalokkal sokan csak kívülről tudták meghallgatni a szentmisét. Az eseményen Keresztes Andor celebrált, aki többek között Prohászka Ottokár püspököt idézve a szeretetről beszélt. A szeretet döntés. Rajtad múlik, hogyan döntesz. Szeress áldozattal, szeress kifogyhatatlanul. Ne hagyd magadat legyőzni a nehézségekkel, a könnyel, a sikertelenségekkel. Szeress, és jobb lesz a világ. Gyönyörűen fogalmaz Prohászka, hogy a szeretet az döntés. A mai ünnep magyarságunktól elválaszthatatlan. Szűzanyát a magyarok nagyasszonyának tiszteljük, hiszen innen a Szent Istváni múlt. Keresztes Andor beszédében a hálaadás fontosságát is hangsúlyozta. Aranyhegyen ülő koldusok vagyunk,
mert nem becsüljük meg azt, amink van, s azután sírunk, amink nincs. Elfelejtünk, testvérek, hálát adni. Mindig csak kérünk az Istentől, a búcsúkba is sokszor visszük a kéréseinket. De nem így volt ez az Úr Jézusnál is. Nem meggyógyította a 10 leprást, és egy ment vissza megköszönni. Ne legyünk hálátlanok. Köszönjük meg az életnek a kicsi apró örömeit is, amik bennünket előre visznek. A több, mint egy órás szentmisét követően a hívek átvonultak a székely portára, ahol az emlékkiállítást Kóka Rozália nyitotta meg. A tárlat régi tárgyakból, fotókból és ruhákból állt. Ezzel Németh Kálmán, Elekes Dénes és Sebestyén Antal plébánosok emléke előtt tisztelegtek. Ezek nélkül, a csodálatos papi emberek nélkül alig ha állnánk itt bukovinai székelyként. Azt nem tudom, hogy milyen faj lennénk és milyen szerzetek, de az bizonyos, hogy nekik köszönhetjük, hogy Bukovinában nem vesztettük el a magyarságunkat. A közösség a portával egy olyan lelki központot szeretne létrehozni, amely a bukovinai székelyeknek lehetőséget ad arra, hogy közösen megünnepeljék a búcsút, mondta Illés Tibor, a Bukovinai Székelyek Országos Szövetségének elnöke. Úgy tűnik, hogy most már minden évben sikerül valamit átadnunk, ugye tavaly a csőr lett átadva, az készült el, amely arra gondolva, hogy majd ugye a néprajzi tábor keretén belül tudnánk használni. Tehát nem múzeumot szeretnénk, hanem mindenképpen úgy használni. És hát az idei évben meg az atyákról emlékeznénk meg, azokról, akik a bukovinai székelyekkel együtt jöttek, ugye Bácskába, majd onnan egyrészt volt, akinek sikerült, volt, aki később, mint például Elekes atya, ugye egy picit később tudott kapcsolódni hozzájuk, de mindenképpen itt élt utána közöttük, mint akár Németh Kálmán, ahogy mondtam, Sebestyén Antal, Elekes Dénes atya. A napot délben közös ebéddel és kulturális műsorral zárták. Harmadik alkalommal rendeztek pálinka versenyt Bátaszéken, ahol fontosnak tartják a hagyományok ápolását. A jó hangulatú eseményre jobbnál jobb párlatokkal készültek, a hagyományos gyümölcsökből készült pálinkák mellett az új ízvilágú italok is nagy sikerrel teljesítettek. A bukovinai székelyek pálinkát ittak, tehát akármit csináltak, abusultak, a temetésre, ugye ott is volt pálinka, tehát ugyanúgy gyerek született, tehát minden alkalmat természetesen a maga módján mértékkel megünnepelték. Szerte a Kárpát-medencében élők pálinka iránti tisztelete generációk óta élő hagyomány. Ezt szeretnék fenntartani Bátaszéken is. A Bukovinai Székely Szövetség párlat és pálinka versenye ugye harmadik alkalommal lett megrendezve. A Magyar Magánfőzők Pálinka Egyesületének tagjaként mind a hárman ott voltam személyesen is a bírálatoknál. Nagyon örültünk annak, hogy egy növekvő tendencia van a benevezett tételekkel kapcsolatban. Jól emlékszem, először 62, utána 105, és hogy azt hiszem most 147 tétel volt. Ez is mutatja, hogy egyre több az érdeklődés, ugye egyre több a magánfőző, aki ide elhozza megmérettetni a pálinkáját. Mi nagyon sokszor elmondjuk, hogy mi nem bírálunk, hanem mi minősítünk, ami nagyon fontos. Egyfajta tükröt tartunk a pálinkát kedvelők, a pálinkát főzők elé, hogy az ő általuk elkészített párlatoknak, pálinkáknak mi a hibája, mi esetleg az erénye. A szaglószervi minősítést követően a kóstolás fázisa következik, ahol többek között nézik az ízek és a zamatok arányát. A pálinka versenyek kategorizálva vannak, ugye almától indulunk, és a legvégén a likőröknél, bogyósoknál végződünk. Itt minden kategóriában volt nevező, ami azt jelenti, hogy tényleg elég széles volt a szortiment. Hát ugye amire nekünk nagyon oda kell figyelni az, hogy a pálinkáknak két nagy hibája ne kerüljön bele, ez ugye az elő és az utó párlat.
ami azt jelenti, hogy a főzésnél történő dolgokra nagyon oda kell figyelni. Innentől kezdve a többi dolog mindig a cefrézésnél, a gyümölcsének az előkészítésénél és feldolgozásánál dől el. Nagyon sok párlatban most már észrevehető, hogy használnak különböző olyan kémiai szereket, ami egyébként megengedett, tehát élesztő gombákat, olyan enzimeket, olyan kiegészítőket, ami segíti, hogy minél finomabb, minél üdébb és minél frissebb legyen a párlat. Ez nem baj, ez csak jó, ennek mi örülünk, hiszen a borászatnál is ugye megvannak azok a dolgok, amit használnak. Ezen a versenyen egyébként teljesen szabvány szerint alakultak a dolgok, tehát az arany, az ezüst és a bronz minősítéseknek a száma, az körülbelül megfelelt azoknak a kritériumoknak, ami szokott lenni, és ugye oklevéllel jutalmazzuk azokat a tételeket, amelyek nem érnek el díjat, viszont minden díj mellé oda tesszük a bíráló lapot, amin le kell írjuk, fel kell tüntessük, hogy mi a hibája, mi az, amire a következőnél oda kell figyelni. Szinte automatikusan megöröklődik a gyümölcs lepárlásának a hagyománya és a szakértelme, ami idén változatos ízeket eredményezett a versenyen. Találkoztam ginnel, például zöldfügével, de azért a klasszikus szilva, őszi, kajszi, barackok és hát a jó törköly és szőlőpálinkák is megjelentek. A bátaszéki és a hozzá hasonló rendezvények hozzátesznek ahhoz, hogy mind értékesebb és mind jobb minőségű pálinkák kerülhessenek az asztalra. Én úgy gondolom, hogy az élet jó oldala, vagy szomorúbb oldala, hát most épp a jó oldala kerül mai nap terítékre, hiszen ugye pálinka versenyen vagyunk. A pálinka versenyen kapcsolatban én már régen mondtam, hogy hát tulajdonképpen a bukovinai székelyek, ugye mert borverseny van nálunk régen visszalépve, de igazán pálinkát ittak a székelyek, mai napig is szívesen. Úgyhogy mivel ma már olyan fajta minőség felé ment el a pálinka készítése, ami úgy gondolom számunkra is mindenképpen feladatot tűz ki, hiszen ezt támogatni kell, segíteni kell, részt kell benne venni. A rendezvény színvonalát a bátaszéki székelykórus emelte, mely a bukovinai székelyek népdalkincsének méltó őrzője, illetve a zenés összeállítása tette hangulatossá az estét. Fergeteges sikert arattak a kakasdi táncosok a Bonyhádon megtartott 34. bukovinai találkozások nemzetközi folklorfesztiválon. Egy kis ízelítő következik műsorukból. Thank you.
Kedves nézőink, mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!